Élő népviseletek. Rimóc. A férfi viselet. Filmsorozatunkban a rimóci palóc viseletet mutatjuk be. A férfiak ünneplős viseletével, a hagyományőrző csoportok fellépésein, ritkábban a nagy egyházi ünnepek alkalmával találkozhatunk. Filmünkben Paluch Norbert rimóci néprajzos mutatja be a paraszti férfi viselet összeállításait. Kutatások között megtaláljuk azt a véleményt, hogy ami szőlőre a filoxéra, a burgonyára, a Colorado, nos ugyanez a palócra a kőszéntelep. Férfi emberek kivetkőzése, viselet elfordítása, elhagyása és polgári viseletre váltása gyakorlatilag a bánya- és gyáriparnak köszönhető. Így az 1900-as évek közepére gyakorlatilag nincs olyan férfi ember, aki aktívan hordaná napi szinten a viseletet. Ő maga minden év húsvét vasárnapján a nagymisére ünneplőbe öltözik. És hogy miért érdekel a viselet, talán ha egy mondattal kellene válaszolni rá, akkor azt mondanám, amit az 1930-as években dr. Soldos Béla mondott. Soldos Béla volt Nógrád megye ispánja. Azt mondta, hogy ha a parasztember kivetkőzik viseletéből, akkor kivetkőzik erkölcseiből is. Amikor ide kerültem Rimócra 2007 őszén, akkor sokan emlegettek úgy, amikor már letelepedtem, hogy Gyütment vagyok, Gyütment. Gyütmentnek nevezik azt az embert, aki betelepül a faluba felénk, és akkor én mindenkinek azt mondtam, hogy szeretne mindenki fél lábbal olyan Gyütment lenni, mint én, legalább, ugyanis édesanyám rimóci születésű, és aztán itt ragadtam. Nem itt születtem Rimócon, hanem Salgótarjánban. Igazi városi ember vagyok, de a legidősebb rimóci családok sarja gyakorlatilag. Úgyhogy azt gondolom, hogy jó helyen vagyok én itt Rimócon. Itt jegyezzük meg, hogy a rimóci viselet megnevezés 5 falu viseletét jelenti. Rimóc, Hollókő, Varsány, Nógrád-Sipek és Nagylóc tartozik ebbe a viseleti csoportba. Nézzük a férfi viselet egyes darabjait. A nadrág. A nadrágok története a legérdekesebb, olyan szempontból, hogy a bőgatya mellett élt az ellenzős nadrág, de még az ellenzős nadrág összetalálkozhatott a pantalóval és a pricses nadrággal. Nem tudom így látni, hogy gatya. A hétköznaplós és az ünnepi nadrágok divat történetét az 1800-as évek végéig tudjuk visszakövetni. Hát ez egy hektár ember volt. Gatya volt. Nem tudom, ezt hogy látszódja, hogy gatya. Elég nehéz. Gazdaságot mutatta, hogy milyen gazdag az ember. Azért, hogy neki bőgatyaja van, nem szűk. Kis Bertalanné, Rozi néni addig-addig gyűjtögette a viseleteket, még össze tudott állítani egy kis múzeumot. Filmsorozatunkban külön részt szántunk e magángyűjtemény bemutatásának. Most csak a férfi viselet darabjai iránt érdeklődünk. Na, azt költöztem. Nyilván, mert nem bírok felmenni. Jaj, ez a végzet. Nincsen. Ez meg egy rendes vászongatya, aratógatya. Még ezért rajta van a neve is. Ki lehet? Ki tudja. Ma régne még halókora sincs mag neki. A vászongatyák.
A hétköznaplós gatya durvább kendervászonból és kevesebb szélből készült. Ünnepre vagy bálba több szélből, finomabb anyagból készült ráncos gatyát viseltek. A szeretőm rinci ráncos gatyája. A ráncoltat minden mosás után újra kellett szedni. Vigyáztak is rá nagyon. Sokan le sem ültek benne. Ez tiszta kendervászon, ráncos. Ez is nagyon régi, még öregapám korai. Ugye elmentek a vászoningek, meg volt, aki fekete kalapot hordott, az én öregapám az itt van, az fekete kalapot hordott. Az az én nagyapám. Még hasonlít is rá, ezt Erdélybe vettük. Mikor megláttam, egyből mondom, jó, ez meg ott van előtte a vászonszakacska, ezt ma azt hiszem én tettem idején. Akkor teljesen a vászoninga, még a bajusza is ugyanaz a kalapja. Szegény mama mindig vitte a vizet, meg étetett, ő meg ült, azt magyarázott, veszekedett, hogy mit ott csinálja, sose felejtem el. Ez ma meghalt neki ma még a lánya is, meg ma az unokája is nagyon régi. Így hitták, hogy Katarjani bácsinak az apja. Ez meg a Bablina Feri bácsi. Gatyába. Az egy viselet bemutató otthon a Gergő pap, meg ott vagyok én, egy babadajkálok. Ilyen aratósan, meg a kislányunk. Azt szerepeltük, hogy a lánynak sincs cipő, hogy az én cipő a lábam, mert hogy az apja mindent elisz. Ott van nála a korsó. Azt olyan vászongatyába volt felöltözve, meg kék szakacska előtte, szalmakalap. Nagyapám is úgy, hogy télen mentek bányásznak, nyáron meg dolgoztak a földet. Itthon. Hát az oda nem volt jó, a bőgatya. Oda ma a szűkgatya kellett, mert ugye a föld alatt kúszni, mászni kellett nekik a csákkal, lapáttal. A bőgatya az oda nem volt jó. A paraszt életben elment, meg szellős is volt, meg jó is volt, de ma oda nem. Amíg volt kendertermesztés a faluban, addig a bőgatyákat is otthon szőtt vászonból varták. Az alapanyag szélességét a szövőszék szabta meg. Ez ma 8 szeles, ez ünneplő. Amilyen szétbírom a kezem húzni, olyan duplanna gatyák bősége. Édesapám az ma iparos ember volt, azok ma felüláttak. Az iparosok, ők nem öltöztek ma abba. Mit csinált? Bognár volt. Kerekeket, kocsikot. Az iparos ember azt ma fellátott, hogy hát ő nem paraszt. Ma ő neki a feleségét tésasszonynak hívták. Az ellenzős nadrág. A 19. század végére megérkezik a környékre ez az ellenzős nadrág, de még egy picit forgalomban van, ha úgy tetszik, a bőgatya a szegényebb rétegeknél, majd a 910-es évekre, tehát viszonylag rövid idő alatt elérjük azt, hogy a bőgatyát teljesen kiszorítja ez az ellenzős nadrág, vagy magyar nadrág, és egyre gyakrabban látom már a férfiakon ilyet, fekete, esetleg kék színben. Beszkid. Nem a nagyapai volt. Tessék? Nem a nagyapai volt, hanem az Andoré. Andoré? Andor varratta magának? Az ellenzős nadrágot viszont szinte észrevétlenül felváltja ennek az utódja, mely állítólag az amerikai polgárháborúból érkezett nyugati közvetítéssel a kontinensünk közepe tájékára. A pantalló. A pantaló nagyon hasonlít az ellenzős nadrágra, azzal a különbséggel, hogy a mai ismert slitzel záródik, övvel,
elől egy vágott zsebbel, és gyakorlatilag még mindig csizmanadrág alakot ölt, egyenes vonalú, egyenes szabású, szűk nadrágról beszélünk. Halljunk szót! Köszöntök mindenkit, kiket szép napon megjelentek mind itt. Egy különleges kérés, hívás hozott minket a szép szent tájra, nem más ez, mint két ifjú megvalósuló álma. Paluk Norbert vagyok, amolyan Gyütment, Rimóci, vőfély ember, ki az ifjú pár kérésére érkezett, ki ma beszélni nem mert. Hogy látszik jó. A férjem volt. Jó volt rá. De utána ő is kihízta, meg ma utána ki is maradtunk. Így is jó látni, nézve így. A pricses nadrág. A második világháborúra már szinte kizárólag csak pricses nadrágot vagy britches nadrágokat találunk, amely állítólag az angol lovasportból érkezett a közrend viseletébe, és így gyakorlatilag Rimócra is. A csizma. Ez egy lagos szárú csizma, hátul varrott lagos szárú csizma. Ez igen ritka, valójában egyszerű parasztember ilyet nem igen hordott. Óvaszárú csizmákat használtak leginkább. Ehhez azok a legények, akik kiváló táncosnak számítottak, feltehettek sarkantyút, de a sarkantyúval ugye tudni kellett bánni, hiszen minden lépését hallotta az ember. Bár Borowski Samu a Nógrád monográfiájában 1896 körül azt írja a csizmákról, hogy a rongyos szárú, rezes orrú, hímzett sarkú, csikorgóval talpalt és rezgőkével sarkalt csizmát is majdnem mindenütt kiszorította a kemény szárú, síma, lagos csizma. Rogyós szárú csizmát egy 1896-os Hollókön készült fotón láthatunk. Az ing. A szűken begombolható nyak készítése nagy tudomány. Mára nem is nagyon foglalkoznak vele. Pedig több tartást ad viselőjének a két gombbal begombolt gallér, mint a nyitva hagyott kihajtott. Nem jól áll az ingnyaka, sehogy nem jól áll, mert gyűrődik. De én nem bírom elviselni, ha így lökjök az ingyak rajtam. Az vagy áll valahogy rajtam, vagy sehogy nem áll. Tehát még így összegyűrötten is jobb, mint ahogy állt. Mert iszonyú csúnyán nézett ki. Ezért be kellett bele varnom, hogy a nyakamra simuljon. Ez van. A hétköznaplóst csak forhamendel vagy forhamendlivel díszítették. Ezzel adtak egyben némi bőséget is a szabáskor. Ez a forhamentli. Így mondták, hogy forhamentli. Ez volt a hétköznap, és ezt mindig mostak, azt minél többet mostak, annál jobban púholt össze, meg fehéredett is. A hétköznaplós ing durvább, az ünnepi finomabb kendervászonból készült. Kallatvászon. Minden fonósnál van, hogy van a kóc, meg van az utána való, meg a paszkoncónak mondták azt a kendert, ami a legvékonyabb, legfinomabb szálak voltak, és akkor ezeket abból szőtték. Az ünneplős férfi ingeket épp úgy kivarták, mint a női viselet kézellős ingvállát. Ez milyen hímzés? Ez lukhímzés. Ez egy nagyon régi, őskori lukhímzés. Ezt úgy inkább ezt szerették varni, nem a hímzettet, a régebbi idős asszonyok. Hát, mit nem mondjak, szebb is.
szebb is, ugye. Most van mindenfajta pillangókkal telerakjuk kutyafülivel. De az inget is nagyon szerettem, mert nagyon szép. Azt ma most nem hordja senki, mert senkire se jó, de most már van téve emlékben. Én is tanulgattam, mert anyukám mutatta, de szóval keresztszemes is haladatlan, de ez meg, hogy kész legyen egy lyuk, egy szemet, vagy ahogy van a 4 szem, annak a közepébe kezdik, és hányszóras, az még egyet körülvarsz. Nézd meg, minél precízen körül van ez varva, hogy abból lyuk legyen. Az ingeken nagyon jól nyomon követhető a viselet kiszínesedése. Ez még az, amit ma én hímeztem. A lajbi. A pásztorbot motívum a fő motívum. Vannak olyanok, akik azt gondolják, vagy azt mondják, hogy ez a honfoglalás korabeli motívum. Igen, jöhetett volna egy kicsit kintebb idáig. Lehet, hogy majd átvarrom a gombokat. Egy kicsit ide lekanyarodjon, nagyobb legyen a pásztorbot, de egyébként szép munka. Megfigyelhető a régebbi lajbikon, hogy a pásztorbot felső íve körbe bezárul. Újabban van, hogy nyitott marad. Ez egy 80 százalékos mellénynek a mintája. Minden azzal egyezik meg. Ugye a fő elemei ezek a piros nyargalásos hímzések. A gomb az újra lett gyártva, tehát egy réginek a pontos mása, kicsit még el vannak fordulva a gombok, azokon igazából a gombokat nem így kellene rávarni, ez az egy hibája a mellénynek, végig. De van varva gyakorlatilag farkasfog, de nem ez volt eredetileg, hanem ilyen anyag volt kicakkozva. Lehet látni, hogy ugye már díszítés nincs rajta egyáltalán, tehát idősebbeknek való. Ezt nem lehet látni, de iszonyú mennyiségű anyag van itt benne. Egy sárgalléros, nem olyan ingalléros, mint a másik. A Rimócon kétfajta mellény létezett, az egyik a sárgalléros mellény. Manapság a varrónők csak ilyet varnak, sárgallérosat. Most azért látszik ezen a mellényen, attól függetlenül, hogy kicsi rá, megmutatom, hogy azért ez itt áll, mint Katyival a gyerek. Tehát itt nincs olyan, hogy összegörnyedek, mert ez tart. És elég régi. Akkor mehet a fotó. Várjál? Annyira tele van ilyen mohóval, meg minden elkofomog, mit csak a nyaka is mindig. Na, ez van mellett. Ez akkor most van 19, akkor ez 100 éves. Vagy hogy vagyunk? Láttad, hogy megy le? Ilyen kis lelógó csücske, hogy ez nem eredjen fel, hanem így, ahogy felvesz, így, amit a gyomra vagy a hasa felvesz, az ilyen szépen álljon, ne legyen így felhúzódva. 40 000 forint. A pitykés gomb. Pitykés vagy pityke, az ilyen hegyes gomb, tudod, minő az. Nagyon fényes, azt az nem vakó, ez még vakót. De örültünk, hogy illen is volt. A szakácska. Jó, és akkor a hosszú szakácska jön most. Azért szeretem ezt a szakácskát, mert valamikor a 10-es évek fotóim olyan hosszú szakácska van a legényeken, ami majdnem bokáig ér. De mindenkin. A feleségemet nagy nehezen rá tudtam menni, hogy egy jó hosszú szakácskát csinál, de hát ez is messze elmarad a bokáig érőtől, de szokatlanul hosszú a mai viszonyokhoz képest.
klottanyagból varródott, vagy ráncos variációban, ezt nagyon szerették, ugye kényes, igazából ünnepi darab, vagy pedig a nem ráncolt változatát láthatjuk itt. Másik forma is létezett, nevezetesen a fehér vászonból készült szakácska, amelyet jellemzően keresztszemes hímzéssel díszítenek, szintén alul, szeretik a piros és kék színeket. Erdélyi Béla bácsi 2004-ben az Európai Uniós csatlakozás tiszteletére Bablena Feri bácsival együtt hagyományos öltözetben vetettek. A derékkötő szalag. A derékkötő szalagnak alapvetően két formája létezik. Ma már igen ritkán megtalálható kék, piros-narancssárga, tehát piros-narancs és ilyen lila színben megtalálható úgynevezett gunárszőr. A régi szőrszalagot kézi szátván szőtték, vagy később gyárilag állították elő. Ezt nevezték gunárszőrnek. Ahogy a gyáripar beindul, és a gyáripar gyári hímzett szalagokat tud kibocsátani, onnantól kezdve erre rátalál a parasztság, és ezeket a gunárszőröket, amelyeket férfiak, nők is hordanak, ezeket elkezdik felváltani a gyári hímzett szalagokra, később készül egy-két ilyen kézzel hímzett szalag is. Így férfiak, nők gyakorlatilag alul szakácskát és derékkötő szalagot hordanak. A kalap. 1896-os első nyilvántartott rimóciakat megjelenítő fotó, mely az esztergomi primási levéltárban leltünk rá, az azt bizonyítja, hogy számos szlovák hatása van ennek a viseletnek. Gondolok itt arra a pörge kalapra, amit ezen a fotón is láthatunk, egészen szlovákos hatása van ennek a kalapnak. Ezt a kalapot sehol máshol egyéb iránt nem találjuk meg, csak ezen a fényképen. Ez a forma a századfordulón a felvidéken mind a magyarság, mind pedig a szlovákok körében igen népszerű volt. A szlovákok körében ma is megvan. Ők gyetvai kalapnak hívják. Kalap? Hát az általában fekete volt. Vagy legény embereknek volt zöld, meg barna. Maga hordott kalap? Én hordtam mindig. Mai napig. Mai napig is van, vagy 6 darab, hanem több. Mai napig is kalapos vagyok. A kalap jellemző, hogy nincs beütve az eleje, ahogy ma megszoktuk. Egy kerek, magas tetejű kalapról van szó, szalagos kalapról. A családos emberek ezt semmivel nem díszítették már. Próbálnám erőltetni ezt a kerek kalapot mindenképpen, mert már most ott tartunk kalap szempontjából, hogy az emberek elkezdenek szatmári kalapot csináltatni, a somogyi kalapot, de a rimócihoz még igen sok idő telik el, mire majd kalapot csináltatnak és divat lesz. Ha sikerülne pályázatot keresni rá, akkor csináltatnék kalapot a falunak, vagy 8-10-et. Jó, és akkor a szalagos pántlikás kalapot. Emellé szoktam még rozmaringot, valami piros virágot. Nyimesi csángó fiatalok, amíg meg nem nősülnek egészen pontosan. Addig ugyanígy jobb oldalt hordják az ő bukrétájukat, és majd máshol a Kárpát-medencében nem találkozunk vele. Tudomásom szerint csak itt Rimócon. De a rimóciak meg is tudják magyarázni, hogy miért jobb oldalra teszik.
Lehet, hogy a gyimesiek is, csak azt én nem tudom. Ha a csendőr jött velük szembe, akkor 8-10 óra után már fütyülni se volt szabad, mert nyakleves kapott az ember. Ha a legény viszont látta, hogy jobb bokrétás jön, nem bal bokrétás jön vele szembe, akkor tudta, hogy nincs veszélybe, mert valószínűleg valami legény jön vele szembe. No.